Na szevasztok srácok, ahogy ígértem, itt is lennénk az új gépem unboxing videójával. Akik már régebb óta követik a csatornát, azok tudhatják, hogy már elég régóta próbálok beszerezni egy ilyet. Hát ennek már 3 éve, körülbelül 3 éve fut a csatornám, úgyhogy most végre sikerült szereznem egyet. Ami remélhetőleg elég komoly változásokat fog okozni a csatornát illetően, de erről majd egy másik videóban szeretnék beszélni. Most nézzük, hogy mi is van ebben a cuki kis dobozban. Hát magáról a csomagolásról nem sok mindent tudok mondani, egy kartondoboz, némi felirattal, és nagyjából ennyi. Hazudnánk, ha azt mondanám, hogy most fogom kinyitni, mert már nyitva van, már pedig azért, mert harmadszorra indítom ezt a videót, egyszer már kinyitottam, de bár a dobozból még nem vettem ki, úgyhogy még én sem láttam a gépet, hogy pont hogy néz ki. Úgyhogy most itt az ideje, hogy közösen megnézzük, hogy mit is rejt maga a doboz. Lássuk, kicsit súlyos eset, úgyhogy megpróbálom valahogy óvatosan. Aha. Ez nem lesz egyszerű. Hoppá. Na jó, nem szeretnék széttépni a dobozt, mert ebben 5 év garancia van rá, úgyhogy... Oké, taktikát váltunk. Lefektessük. Sikerült. Na hát tulajdonképpen a dobozra már nem lesz szükség, azt ide valahol félre dobjuk, hogy ott jó helyen lesz. Hű. Na, hát nagyjából ez lenne a gépünk. Illetve kaptunk hozzá még valami CD-ket. Ja! A hardverek, meg az ilyesmi. Ott van itt hozzá komplet leírás is a gépről, meg minden. Illetve még egy CD. Igen, ezek a programok hozzá. Jó, ebben majd később foglalkozom. Ez meg majd rájön később. Tulajdonképpen mondhatjuk, hogy egyfajta Asus forgalmazó gép, meg ilyesmi. Viszont mi is található magában ebben a kis dobozkában? Ez kérlek szépen titeket egy nagyon egyszerű dolog. Gyönyörű. Gyönyörű. Csodálatos. Na, majd megpróbálok úgy írni, hogy lássátok. Na de ugye? Ott maradj. Ennyi, tökéletes. Most úgyse én vagyok annyira a lényeg. Szóval, mi is található benne? Az egyik legfontosabb kikötésem az volt, hogy valami erős processzorra lesz szükségem. Ezért esett a választás erre a gépre, ugyanis ebben egy AMD Ryzen 7-es, 2700-as, 3,2 GHz-es, illetve turbóval 4,1 GHz-es, 8 magos, 16 szálon futó processzor van benne, illetve ami még fontos volt, hogy valami erős videókártya legyen benne. Na most ez nem felelt meg teljesen az elvárásaimnak, de szerintem ez se rossz, ugyanis egy Nvidia GeForce GTX 1050-es Ti 4 GB-os 128 bites videókártya van benne. Illetve ami még nagyon fontos volt nekem,
hogy megfelelő mennyiségű RAM legyen benne. Na most ebbe alapból 16 GB RAM van. Én remélem, hogy elég lesz. És mondjuk azt gondolom említenem sem kell, hogy egyébként mocsok jól néz ki maga a gép. Hogyha nem lenne elég az, hogy mi van benne. Nagyrészt egyébként Asus termékekből van összepakolva, ugyanis ezt úgy lett véve, hogy hát félig meddig ugye összepakolt cucc, és nincs is saját márkája a terméknek, mert ugye mind más és más alkatrészekből áll, tudtommal. Illetve még a gép hátulján találhatóak a szokásos csatlakozók, USB bemenetelek, AUX kábel bemenetelek, és a többi, és a többi. Illetve nem elől találhatóak rajta a csatlakozók, elől csak a CD olvasó van, hanem ami nagyban megkönnyíti a felhasználói élményt, hogy minden egyéb csatlakozó itt található a tetején. 2 darab USB csatlakozó, egy fülhallgató, egy hangszóró kimenet, elnézést, 3 darab USB csatlakozó, illetve egy kikapcsoló gomb, meg illetve még egy gomb, amit hirtelen nem tudok, hogy mire van, mert ilyet még nem láttam. De erre majd rájövünk. Illetve a tetején még található egy ilyen mágneses felület, amit gondolom én, hogy a hűtés miatt van, mert ugyanis, hogyha levesszük, akkor könnyebben kap levegőt a gép. Ha visszateszed, akkor viszont mondjuk kevésbé porosodik, meg ilyesmi. Szerintem ez a funkciója, de ti biztos jobban tudjátok. Mivel úgyis megkérdeznétek kommentbe, kénytelen leszek elmondani, hogy ez úgy durván egy 600 eurós gép. Na most én sajnos igazából hülye vagyok hozzá. Tehát, hogy olyan szépen elmagyaráztam, hogy mi minden van benne, mind aki ért hozzá, de nehogy azt higgyétek, mert ez nem így van. Csak szeretnék érteni hozzá, de nem. Úgyhogy ismerőseim, haverjaim ajánlásával válogattam össze, hogy mi lenne a legjobb, és hát ez lett a végeredmény. Én nagyon meg vagyok vele elégedve, legalábbis egyenlőre, aztán majd látjuk, hogy mi lesz belőle. Ugyanis még ugye nincs kipróbálva, még föl kell telepíteni, be kell indítani, de majd meglátjuk, hogy hogy működik. Minden esetre biztos, hogy 100-szorta jobb, mint a laptopom, amit most használok, illetve szerintem nagyban meg fogja könnyíteni az életemet videóvágás terén is, és ez segíteni fog abból, hogy elinduljunk egy gameplay úton, de mint mondtam, erről majd egy külön videóban fogunk beszélni. Ez a videó csak ennek a kis szörnyetegnek szörnyetegnek? Nem olyan szörnyeteg ez. Ennek a kis drágaságnak a bemutatásáról szólt. Minden esetre ennyi lett volna ez a videó mára. Hoho, álljunk meg egy pillanatra. Most majdnem befejeztem a videót, és majdnem elfelejtettem. Járt a gép mellé még egy egér, ez semmi extra, egy ilyen klasszikus kis egér. Illetve járt még hozzá egy billentyűzet, amit majd mindjárt kibontunk, megnézzünk, hogy milyen. Semmi extra, nem egy gamer billentyűzetről van szó. Viszont valamennyire tűrhetőnek tűnik a dolog. Azt mondja, hogy elvileg ez is le van ragasztva valahol. De az is lehet, hogy nincs. Készült billentyűzet célnak tökéletesen megfelel. Mondjuk szélessége nagyjából okés, és a celrendezése is elég kényelmes, ami azt illeti. Mondjuk egy valamire vagyok még kíváncsi. Mindjárt kipróbáljuk. Elméletileg ennek is kéne, hogy világítson. Mert tudjátok, manapság már ami nem világít, az nem is jó. De majd mindjárt kiderül. Sikerült kigubancolnom magát a kábeljét. És sikerült? Hát vagy nem, akkor nekem volt igazam. Nem világít. Semmi ilyesmi. Akkor nekem volt igazam. Mert mondjuk elvileg a doboz szerint kéne, úgyhogy... Na nem tudom, majd rájövök. Mindegy, most már tényleg ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, illetve ne felejtsetek el még feliratkozni, ha újak vagytok. Addig is én Hardy voltam. Szevasztok!